Sziasztok srácok, üdvözöllek benneteket a következő BMW E36 kupés videóban, amiben folytatjuk a projektet. Rengeteg lakatos munkával nagyon jól haladtam az autóval, és tényleg egész jó úton haladunk ahhoz, hogy tényleg ebben az évben még kész legyen a kocsi. Szóval a történet ott áll, hogy a belső küszöb az teljesen készen van. Ugye ez a része is, bár ez szerintem az előző videó már valahol hasonlóképpen állt. Ez a tokolás is kész van. Itt is kész van, a nyúlvány része is meg van csinálva, a bekötési pont is meg van erősítve, vagyis hogy ő vissza van rakva a helyére. Itt még van egy luk, ugye, és elkezdtem megcsinálni a belső küszöböt, a két emelési pont az meg van csinálva, emelhető a kocsi. Itt hátul is újra lett teljesen építve ez az íve a küszöbnek, hogy lehessen ide rendesen fölhegeszteni. Itt még be kell majd pótolni, most nézem, mindegy. Úgyhogy ez is teljesen újra lett építve, belül is az összes része a taposóval együtt, ami kívül szar volt, meg lett csinálva. Úgyhogy ez a része teljesen készen van. Itt van már a küszöb. Ugye sajnálatos módon nem lehet kapni az autóhoz küszöböt, vagyis hogy kupé küszöb asszunk konkrétan. Hát nagyon-nagyon ritka esetben, de szinte nem létezik, lényeg az, hogy nem lehet kapni, úgyhogy ez egy E36 szedán küszöb, ami, hogyha ti is cseréltek, akkor elmondom, hogy lényegében teljes mértékben ugyanaz, annyi a sztori, hogy ennyivel hosszabb a küszöb a szedánon, és hát ez így jön, de most nem tudom odarakni, de ez így jön rá, ennyivel hosszabb, amennyi nekünk kell, az eleje, hátul, igazából csak tényleg ennyivel hosszabb, a kettő emelési pont közti távolság az tök ugyanaz, hátul ez a távolság is ugyanaz, tehát ennyi módosítás körül le kell vágni az elejét, ja, illetve, hogyha nem akarjátok, hát nem akarjátok ezt muszáj megcsinálni, ugye ez egy kupé, vagy a szedán küszöb volt, a belsejét már levágtam, és ugye itt is be kell így hurkázni, ugye, ahol nekem jön a hátsó sárvédő, kezdődik, akkor ott ugye itt ez alatt az él alatt fogom végighegeszteni, és akkor csodálatos, itt meg ugye itt bent szoktam végigvarni, ha látszik ez már, hogy volt cserélve egyébként, ja, látszik, hogy ott meg most két lemez van, itt a régi küszöb, úgyhogy volt már cserélve, csak nagyon szarul az a helyzet, úgyhogy ezt sajnos muszáj megcsinálni, el kell vágni, és itt végig lehet szépen varni, és ott el is lehet majd könnyen dolgozni, úgyhogy a küszöb megvan, a küszöb is ki van már kenve a rozsdagátló alapozóval. És olyan folyamatok voltak, amiben mindenképpen megpróbáljuk megőrizni azt, hogy ez a küszöb csere ez most nagyon tényleg tartós legyen. Tehát le lett hegesztve, nagyjából le lett köszörülve, utána kapott rozsdagátló alapozót mindenhova, ezt megvártuk, még megszárad. Utána kapott a varratokhoz karosszéria tömítőt, ecsetelhetőt, mindjárt mutatom melyik szer melyik. Azt megvártam, még kiszárad, megint le lett alapozva, és akkor így van, tehát két alapozó réteg és a két alapozó réteg közt van a karosszéria tömítő, így konkrétan nem tud rozsdásodni ez a javított rész. Itt egyébként ilyen darabokban lett megcsinálva a sztori, mivel hogy itt van több üléstartó konzol, amiket nem akartam bántani, nyilván lehegeztettem, ráerősítettem, de ezért nem egy teli lett, mert itt van anyag, amit nem kellett cserélni, úgyhogy kicsit darabos a sztori, tudom, nem annyira jó, de el van tömítve, ha már darabos, akkor eltömítettem mindenhol, és szépen levartam mindent végig, nem csak pöttyöltem, és nem fog látszani sem, mert ugye a küszöb lesz rajta. Tehát ezt nem kozmetikáztam annyira el, inkább arra mentem, hogy ami lehet részt ezt megmentsem, és minél stabilabb és gyáriasabb hatású legyen, úgyhogy egészen jól sikerült szerintem. Szóval a belső küszöb készen van az autón, emelési pontok készen vannak, emelhető a gépjármű, úgyhogy csodálatos módon halad a történet. Következő folyamatokat majd megcsinálom, aztán jelentkezem nektek. Emelési bakokról annyit egyébként, hogy ez egy vastag anyag, semmi extra, mutatom ennél. Itt is például bele ki van hagyva, annyi, hogy fölvágtam, ameddig rozsdás volt, lepucoltam, szépen vartam rá ilyen lapokat össze egymáshoz is, meg mindenhova, és én úgy szoktam az emelési bakot csinálni, hogy nem pont úgy, mint a gyári, hanem hogy kap utána egy ilyen talpat, amit így jövök, és így látjátok, így meghajtok, és ide a belső taposó részhez lehegeztek, leerősítek kívül belül, ahol lehet, és akkor így ez brutál stabil, és soha nem fog felszakadni. Elég sok minden van még, amit be kell fejezni az autón, viszont tényleg nagyon sokat haladtunk, a forgatón van azóta a gépjármű, nagyon jól szuperál a forgató, bár volt egyszer egy kicsike probléma, de inkább ezt nem firtatnám, hogy mi történt. Lényeg az, hogy minden oké, minden megúszta, a csomagtartó kapott egy kicsit, de ne is beszéljünk róla, teljesen mindegy, lényeg az, hogy egyben van a kocsi, egyben van a forgató, és halad a sztori.
Az autónak a jobb oldala az teljes mértékben készen van, vagyis az elején még nincs az első kerékjárat, de a taposó, a küszöb és minden, a nyúlvány, a bekötési pont, minden fontos részlete a kocsinak teljes mértékben készen van. Fölkerült a küszöb is, ezt még le kell köszörülnöm, illetve kezelni még. Ugye itt a sárvédő része még nincsen kész, de alulról már teljes mértékben le van kezelve a kocsi. Itt is csak le kell köszörülni a varratot szépen, és csodálatos lesz, illetve az elejére kell még ezt a befejezést befejeznem, és akkor ezzel ugye egybeépíteni, és akkor ezt is rá, és akkor tényleg kész, emelési pont, minden megvan. Ugye észrevehettétek, hogy nincsen kifúrva a küszöb. Nás hát ez az én gondolatmenetem, és ezt én csinálom, és egyébként tök jól látszik valamennyire, hogy jól néz ki. Szóval az autó emelési pontjain szokott lenni ilyen gumipogácsa, na és ennek kell egy ekkora lukat csinálni, ilyen ovál lukat, és úgy tudod becsattintani. Na én úgy vagyok ezzel, hogy nem csinálok lukat az küszöbre, ugyanis ki tudom tömíteni meg minden, de ez mocorog, ez a sztori. Ugye emelgeted ilyenek, ez feszül, nem feszül, és egy idő után azért ez elmegy a tömítése, és be tud menni itt a víz, és akkor kirohad a küszöb, és ugye hol szokott először rohadni az emelési pontoknál egyébként nagy részt általában, és ezért úgy döntöttem én ennél is, meg a piros BMW-nél is, hogy a küszöböt az emelési pontnál sértetlenül hagyom, így is van benne itt egy törés egyébként gyárilag, magában a lenyomatban, és ugye ezt egyszer megemeled egyébként, és hozzáidomul a emelési ponthoz, és ugyanúgy tudod emelni, oké, hogy nincsen gumibakod, egyébként ez műanyag inkább, nem is olyan gumi, oké, hogy ez nincs ott, viszont annyival ugye szarabb a sztori, hogy ha alvázvédős ilyenek, akkor valamit kell oda tegyél, hogy ne sértse meg, ugye, és ne legyen fémtiszta, meg ne horpadjon be annyira, de ha be is horpad egy picit, nem látszik, illetve esélye nincs arra, hogy ez valaha is beázzon bárhol a küszöb, és akkor ezzel egyetemben ugye esélye nincs arra, hogy szinte nincs esélye arra, hogy kirohadjon ez a küszöb valaha, főleg, hogy nagyon jól ki van kezelve, úgyhogy ez az én kitalációm, én így csinálom, nyilván nem helyes, tehát tudom, hogy ez így nem szép, meg nem jó, hogy a vasat emeled, de így vagyok vele, és ugye honnan tudod meghatározni, hogy hol van az emelési pont így, hogy nincs ez, ugye csak egy van, hát mindig ezekkel a bak lukakkal azonosan, ugye ez vonalban lent vele van az emelési pont, kb. Ilyen szélességben, valahogy így, és akkor tudod, hogy ott lehet emelni. Szóval én így csinálom, nekem nincs ilyen fönt, mindenki eldönti magának, hogy szeretné, de én úgy gondolom, hogy ez így tök jó megoldás, még ha nem is gyönyörű, meg nem a legjobb, de az biztos, hogy tartósabb. Merretok hozok lámpát, megpróbálom megmutatni a kocsi alját. Szerencsére nincsen olyan magasan a gépjármű. Na. Így valamennyire látszik, szépen meg lett csinálva az egész alja, el lett tömítve, le lett alapozva nagyon sok rétegbe. Itt még látjátok, hogy nincs, de itt még fogok hegeszteni ezért, de ott hátul mindenhol gyönyörűen meg van csinálva. Nem a világ legszebb dolga lett ez a tömítőzés, viszont ugye ez egy alap, erre még fog kapni elég vastagon az autó alvázvédőt, vagyis hogy rücsit, és tökéletesen nem fog látszani, illetve nem kozmetikázom túl a kocsi alját, mert ugye a mondás úgy tartja, hogy a varrat az kötőelem, nem pedig esztétikai. Az alapozó, hát úgy van ugye, hogy kész van egy lakatolás, és akkor még ott van tisztán a varrat meg a fém. Na, egy ilyen ecsetelhető rozsdagátló alapozóval szoktam átmenni rajta. Mivel ez nagyon folyékony, nem annyira, de ezért folyékonyabb, mint egy tömítő, ez szépen befolyik a hegesztés közé mindenhova, és ez szépen ott meggátolja a rozsdát. Majd, ha ez megszáradt, a bodynak ezt a 999 kódú szerét szoktam alkalmazni, ez egy ecsetelhető, jó, sűrű, krémes karosszéria tömítő, ilyen gumiféle, gumibázisú cucc, ez is nagyon jó, tehát ez befolyik mindenhova a varrathoz, megszárad, aztán még azt letömítem ezzel, és hogyha ezt is jól belenyomkodom, ahova még lehet, és ha ez is megszáradt, akkor kap még egy alapozó réteget maga a varrat, meg ugye az egész felület, és gyerekek, ez soha nem fog kirohadni. Egyébként ez ilyen 3000 forint környéke, lehet olcsóbb is, vagy kicsit több, nem tudom, ez pedig 7000 forint, viszont higgyétek el, hogy megéri, mert nagyon-nagyon tartós lesz tőle a lakatolásotok, és tényleg bármilyen szarul lakatoltok, bármilyen hézagosan, ez minden megold, ez a pár réteges sztori. Itt is látszik, hogy milyen jó vastagon be tudtam kenni, és ez gyerekek kőkemény, tehát gyönyörűen, és ilyen gumis, tehát benne marad a körmöm nyoma, de gyönyörűen betömít mindent, és akkor az alapozó befolyik, a tömítő letömíti, ezt majd megint le fogom még alapozni egyszer, és akkor csodálatosan kész. Hát a küszöb belseje is így lett, hogy itt is le van tömítve, de le van alapozva már még egyszer, úgyhogy ezért néz ki ilyen egybefüggően, egybe színbe, úgyhogy
Ez így szinte tökéletes, legalábbis számomra az, úgyhogy lehet haladni a kocsival tovább. Ugye a doboz is készlet, ezt még meg kell fúrni, hogy ki tudjam üregvédeni. A küszöböt meg ugye itt ki tudom a gyári díszlésznek a lukjain üregvédeni. Hát a következő munkafolyamat az igen fáradtságos és hát türelmet igényelő munkafolyamat, ugyanis az autó belsejében lévő bitumen lapokat fogom felszedni, hogy belül is rendesen ki tudjam kenni, kezelni a kocsit, és jól nézzen ki, meg ne legyen felesleges súly, meg rezgés csillapítás a kocsiban, mert én szeretném, hogyha rezegne, ezt vezetni kelljen, és ne kényelembe üljek benne, hanem egy ilyen élménydús autó legyen. Na mindegy, összességében nagyon sok pontnak köszönhető az, hogy én ezt most fel fogom szedni, és milyen szerencsés az egész sztori, hogy följön szépen. Egyébként nem kell melegíteni, száraz jég sem kell erre az oldalra, hanem egyszerűen kell egy üthető csavarhúzó, egy kalapács, és szépen aláütve, ilyen ma egészen nagy darabokba jön föl egyébként, úgyhogy éppen szedem belőle a bitumenlapokat. Jó reggelt! Azt hiszem, egy lépésre vagyunk attól, hogy a kocsinak az egyik oldala kész legyen, és elmondhassam azt, hogy félúton járunk a siker kapujához, durván 2,5 hét után, úgyhogy megmutatom eddig hol tartunk, gyertek nézzétek meg! Kell vallanom, nem nagyon videóztam az elmúlt napokban, mert nagyon-nagyon rámentem arra, hogy az autó jobb oldala teljes mértékben kész legyen, és azért mutatom a jobb elejét neki, mert ez a leglátványosabb része. Alul is teljes mértékben látványos a változás, de mivel most vízszintes állásban van a forgató, így ezt csak így tudom megmutatni elég hülye szögből, de a teljes taposó kijavításra került, az egész összes luk ki lett javítva, le lett kezelve, el van tömítőzve, felkerült a vadonatúj küszöb, az első befejezés is meg lett csinálva, a letámasztás is, minden kész. A torony is ki lett javítva, egészen a legapróbb szegletéig tökéletes állapotban van az autó, úgyhogy itt is meg lett csinálva. Volt egy Instagram sztorim egyébként, aki nem követ, ezt kövessen meg, mert elég érdekes sztorik vannak ott is. Szóval volt egy Instagram sztorim, hogy mit legyen ezzel a résszel, hogy hagyjam meg úgy, ahogy csúnya volt, vagy kezdjek vele valamit. Na hát a köztes állapot mellett döntöttem, mert én nem akartam megcsinálni, viszont mindenki azt mondta, hogy legyen szép. Úgyhogy a köztes állapot lett végül, ami az, hogy kicsit foglalkoztam vele, hogy szebb legyen, de nem cseréltem anyagot. Szóval a torony azért néz ki most nagyjából egy fokkal jobban, le lett alapozva, ahol fényezve lesz nagy része, és nagyon látszik ott sprés alapozóval, mindenhol máshol a fehér ecsetelhető alapozóval lett megcsinálva. Itt a hátsó sárvédő ívet cserélni fogom, elkezdtem már a belső doblemezt megcsinálni, kifoltozgatni, ugye ez szinte nem a túl kozmetikázós rész, amit meséltem nektek már oly sokszor, nem kell vele foglalkozni, ha látszik a varrat, soha nem fog látszani jobb esetben, és ezért van az, hogy belül ezeken a helyeken nem szoktam agyon kozmetikázni. Úgyhogy ez is készül, ekkora ívet fogok csak cserélni a kocsin, ugyanis ezek a részek hibátlanok, teljes mértékben, itt lent is teljesen jó. Illetve azért is döntöttem így, hogy csak ilyen pici ívet cserélek, mivel szedán sárvédőívet fogok vásárolni a kocsihoz, ugyanis a kupés sárvédőív az 25 000, még a szedán sárvédőív a megfelelő helyről csak 4000 forint, úgyhogy ezért lesz anyagi megfontolásból is szedán ívből megcsinálva a hátsó ív, mivel az íve ugyanaz, és ugye amúgy is nem kell itt ezt a részt cserélnem, ugye annyiba különbözik, hogy a kupé az ilyen nagy, a szedán pedig az itt picibe jön, ugye, mert van egy ajtóíve neki, egy ajtó éle, és ezért kisebb az, de ezért lesz jó nekem a szedán, mert csak az ív kell maga, az meg ugye ugyanaz. Ja, mindeközben történt egy kis baleset is a gépjárművel, ugyanis a forgató az ilyen 80%-os állapotban lett fölrakva rá a kocsi, és persze úgy is lett hagyva, mert inkább az autót kezdtem el csinálni, szóval azzal még kell foglalkozni majd. Meg lesz stiftelve már a forgató, és be lett biztosítva egyébként, viszont egy baleset történt. Itt volt a mi barátom, ugye együtt tudjuk forgatni az autót egészen kényelmesen, és amikor itt volt, mondtam neki, hogy hát ez menne nekem egyedül is, szerintem megpróbálom én. Igen, megpróbáltam.
Szóval tudtam volna a kocsit forgatni eldőlt állapotból vízszintesbe. Sikerült is, visszaengedtem a kocsit, beraktuk ide hátra, ugye tudniillik, hogy ha el van forgatva a kocsi, itt jön ki ez a vas, és le volt ide támasztva, és az fogta a kocsit, hogy ne nagyon tudjon eldőlni. Egyébként stabil volt, de úgy. Most már meg lett csinálva egy stiftes megoldással, de akkor csak az fogta. Visszarakta azt a vasat, én elől fogtam egy rúdon, egyébként ezen az oldalt, ugyanígy csak elől egy rúdon keresztül a kocsit, szépen visszaengedtem, és egyszer csak kiakadt az a vas, és a kocsi azt mondta, hogy ő így megpördül. Én megfogtam a vasat, úgyhogy repültem, egy jó nagyot pókember voltam, de nem lett baj egyébként. Semmi sérülés nem történt, nem lett baj a senkinek, hanem repültem egyet, és így megálltam a kocsi alján. Úgyhogy a kocsi tetőre állt, és ennek következtében lett egy kis sérülés a csomagtartón, mivel a csomagtartó kinyílt, miközben borult a kocsi, és hogyha nem nyílik ki a csomi, akkor tényleg teljesen tetőre áll az autó, ami nem baj, mert ki van számva, vagy nem ér le sehol, de mivel szar a csomizár, ezért kinyílt a csomagtartó. És teljesen elment arra, nem tudtuk becsukni, visszanyomogattuk, most be lehetett csukni, mert be van csukva, egyébként tök jó, csak történt egy sérülés itt, illetve ott azt mondta, hogy ebből horpad, látjátok? Úgyhogy a csomagtartó fogta meg az egész karosszériát, hát nem tudom mennyire látszik, behorpadt, azt meg ki kell kalapálni, de hát tanultunk ebből is, az autót nem szabad egyedül forgatni, és meg kell csinálni a stiftes megoldást. Ugye azért van itt, hogy a tető súlya viszi, mivel a tengelynél, ahol van a súly középpontja, az nem ott van, hanem ott, és akkor úgy kellett volna megcsináljam, hogy sokkal magasabb az állvány, itt van a forgórész, és ugye a bekötési ponttól még jön fölfele a sztori, és valahol itt van a tengely, mert akkor ugye nem tud elvinni a súlya. Tehát tudom, hogy mi a probléma a sztorival, de itt sokkal egyszerűbb volt, megmondom, úgyis le lesz stiftelve, feleslegesen nem akarom így pörgetni a kocsit egy ujjal, de hogyha másképp máshol lenne a tengely középpont mondjuk valahol itt, akkor tökéletes lenne a megoldás, de sajnos ez nem sikerült megcsinálni. Vagyis, hogy meg lehetett volna, mert tudom, hogy kell, csak így lett megoldva. Na mindegy, úgyhogy elfordult a kocsi, de szerencsére a csomagtartón kívül semmi nagy probléma nem lett vele, úgyhogy ebből is tanultunk, óvatosan kell nagyon ezt csinálni, és tényleg nagyon nagy szerencsé, hogy nem lett nagyobb baj, úgyhogy erre ti is mindig figyeltek, hogy ha esetleg tákoltok egy karosszériaforgatót, hogy 2 emberesen csináljátok, illetve stifteljetek, meg hogyha lehet, akkor csináljátok ilyen súlyközéppontos tengely átvezetést is, amit nekem is kellett volna, és akkor nincs ilyen probléma. Mint a piros BMW-nél, itt is megkapja ez az autó és az új leeső futómű szettet, vagyis ez kicsit más szettet kap, ugyanis ebben nincsen benne a stabrúd, vagy stabilizátor pálcák, meg ilyen hülyeségek, illetve a pillangóház, mivel ugye 2 ugyanolyan lengőkart kapott, vadonatúj lengőkarok, kapott 2 kormányösszekötőt, 2 axiállal, illetve ugye stabil pálcák nincsenek benne, mivel kipróbálom a kocsit úgy, a drift autó nagyon tetszett nekem úgy a 46, hogy nem volt elő stappálca, és ezzel is úgy fogunk menni valószínű, hogy nem lesz elő stappálcánk, illetve azért nem kapott pillangó hátsó nagy szilentet, pillangóval együtt, mivel ezeket a szilenteket kapta meg az autó előre, ugye ez egy eltolt szilent, viszont fekete, mivel hogy ez egy gyári szilent, de teli szilent, nem olyan, mint a 36-nak a sima gyári szilentje, hanem ez egy teli, sima, fekete szilent. Ez az E36 M3-nak az első lengőkar szilentje, ugyanúgy eltolt, mint a poli, csak mégsem sárga, mégsem poli, mégsem illegális, mivel ez egy gyári BMW cikkszámos alkatrész, ott van a szám, hogyha valakit érdekel egyébként, úgyhogy tökéletesen passzol az autóhoz, ezeket fogja megkapni a kocsi, de ugye oda hátra, a hátsó bekötési ponthoz, a lengőkarhoz, és így eltolt szilenttel tudunk menni, és így meg lesz az autónak az elől 1 fok széttartás, hátul meg összetartást fogunk állítani neki, és akkor így elvileg tökéletes lesz a gépjárműnek a handlingje, úgyhogy ezeket a szilenteket fogja megkapni, illetve ezeket az alkatrészeket az első futómű, és nagyon boldog vagyok. Nem volt olcsó egyébként, de annyira hű, de nagyon drága sem,
nem is a legjobb kategóriás, de mivel ez egy erősen kopó alkatrész, mindegyik, így nem akartam annyira hű, de nagyon drágát venni, mert feleslegesnek tartottam. Ez itt teljesen jó lesz, úgyhogy ezt most visszacsomagolom a csomagjába, és amikor ott tartunk, akkor ki fogom őket bontani, és fel fogjuk helyezni a kocsira. Úgyhogy első futóműveink is vadona túl lesz, ahogy a hátsó is, és itt teljes mértékben egy biztonságos és egyben lévő autóval, új futóművel fogunk tudni kigurulni a műhelyből. Első futóműszett is meg van kiegészítve az új hátsó futóművet, hát ott most nagyon kupi, teljesen mindegy. A lényeg, hogy ezek újak és szépek, szóval haladunk tovább. Elkezdem a kocsi bal oldalát csinálni, és akkor szépen halad a történet továbbra is.